A hazaiak kezdték jobban a mérkőzést, az első negyedet 20-15-re nyerte a Kecskemét. A második 10 percben egy pontot tett hozzá előnyéhez a házigazda, amely a harmadik negyedet így behúzta 3 ponttal. A záró játék részben 2 pontra felzárkózott a Nyíregyháza, közelebb azonban már nem tudott kerülni ellenfeléhez Sitko Ernő együttese, a Kecskemét végül 9 ponttal megnyerte a találkozót. Úgy gondolom, hogy egész jól felkészültünk a játékokból, bizonyos szituációban olyan védekezést tudtunk nyújtani, amivel meg lehetett volna nyerni ezt a mérkőzést, de sajnos ez nem sikerülhetett azért, mert kulcs fontosságú szituációban mi mindig eladogattuk a labdákat, nem megfelelő helyzet kiválasztást, nem volt megfelelő helyzet kiválasztásunk, illetve a Kecskemét egy agresszív védekezéssel kezdte a mérkőzést, amiben megpróbálta letámadni a mi első passzainkat és az első passzsávokat folyamatosan védte. Ez ellen mi nem igazán találtuk az ellenszert, nem tudtunk megfelelően fegyelmezetten és kontrolláltan játszani. Így egyértelmű volt a mérkőzésnek a végkimenetele. A hazaiak edzője szerint mindig a kötelező győzelmek megszerzése a legnehezebb. Nyíregyháza egy kellemetlen ellenfél, hogy az ővi formán jön lassan fölfele, és hogy nehéz mérkőzés számítom. Úgy is volt, jó védünk, néhány helyzetben zóna ellen nem rögtön aklimatizálunk, de utána minden jön a helyre. Videkező volt nagyon jó, viszont mi is megint 17 eladó labda volt, ez a kicsit sok, ez a szám kell csökkentni, de persze, hogy ilyen mérkőzések még kötelező nyerni, győzni, ez a legnehezebb ilyen győzelem hozni. A forduló további eredményei a következők: Körment Zalaegerszeg 76-81, Kaposvár Szombathely 103-98, Pécs Szolnok 57-92, Albafehérvár Sopron 91-71, Jászberény Atomerőműese 80-92 és MAFSZ Szeged 90-69. A tabella élén az Atomerőműese áll 17 győzelemmel és 4 vereséggel, megelőzve az egyaránt 16-5-ös mutatóval rendelkező Szolnokot, illetve Zalaegerszeget. A Marsó-Nyíregyháza a 4 győzelemmel és 17 vereséggel a 13. helyen várja a sereghajtó Jászberény szombati vendégjátékát.